Sziasztok! Sziasztok! Ez az első videónk, a The Duo, és egy dologra kérnénk titeket, mert ez egy olyan videó lesz most, hogy próbáljátok meg nem nevetni. Igen. Csak az lenne, hogy ami nektek tetszik, ami nektek bejövő tartalom, szóval tetsző tartalom, azt írjátok le kommentbe, mert olyan videókat is szeretnénk csinálni. Na, akkor nézzük is. Egy pillanat. Próbálok valami ügyesen. Oh my gosh. What do I do? Az az éjfájt! Várja, a nevemet elfelejtettem mondani, én Dominik vagyok, a társam meg akivel ketten csináljuk ezt a YouTube csatornát. He falls down all by himself, perfectly landing. A Cségó. De ezek aljas áz. Aljas. De bazi büdös van. Várj. Ez fájni fog. A sebbe bele. De büdös van. Ez jó. Yup, I guess. Az azért, Fordult ezt a legjobbiat, azt mondja, akkor. Ezért nem kell macska. Van egy ilyen haverom egyébként. Ez az olyan tartalom. Fáj azért, gerinctörés. Mi primera chamba. Me acuerdo el día que de la chamba yo me enamoré. Mimie! Hey guys, Az welcome igazi back to the vlogger. video. Today we're in a Walmart. We're gonna be robbing the store. Azt. De vicces. Mindjárt jön a jumpscare. Akkor nem. Mi primera chamba. Me acuerdo el día que de la chamba yo me enamoré. Kár, Mi viejo llegó sonriendo, me dijo que yo ya chambeé. A jumpscare, jön a jumpscare. Kapunyó. Na, hú, de meg indul. Figyelj. Nem kellemes. Jó. Ez egyébként egy igazi ilyen tacskós egyébként. Ez az igazi kutya. Milyen izé. Tú no las tienes. Tú no las tienes. Már. Olyos. Na, lopik a kutya. Excuse me, sir. De küszködik. Nem már, miért egyéb, nem már, no. Na most itt az van, hogy aki nem érteni,
hogy a szállodákba ezzel ébresztik az embereket. Sok haja van. A WC kumpát a fejére. Sit. Sit. Ez itt a valóság. Gőzmozdony, a Tomás gőzmozdony. Damn, bro. Cat is having the best night. He's like, he went from having no lasagna to being fed like lasagna like 3 times. Hát akkor ennyi lett volna a videó. Remélem tetszett. Iratkozzatok fel, és kérlek, lájkoljátok ezt a videót. Na, Sziasztok!